Szerinted is túl sok választási csalásról hallani? Ahhoz képest, hogy elvileg jogállamban élünk. Te is úgy gondolod, hogy jó lenne, ha minél többen ügyelnének a választások tisztaságára? Nézd minket az október 13-ai önkormányzati választásokig, hogy megtudd, mit tehetsz te azért, hogy mindannyian jobb városokban és falvakban élhessünk. Én Faragó Renáta vagyok, ez pedig a Választasz vlog sorozata, mert jogod van hozzá. Még mindig sokan vannak, akik vakon hisznek a választások tisztaságában. Mások viszont inkább úgy vannak vele, hogy az a biztos, ha a saját szemüket győződnek meg arról, hogy minden rendben megy a voksolásnál. Itt javarészt egy egész napos munkáról van szó. Reggel korán kell érkezni, körülbelül egy fél órával a szavazókör nyitása előtt, hogy addig mindent el tudjatok rendezni, be tudjatok rendezkedni a terembe, meg tudjátok nézni az urnákat. Ezt követően megérkeznek a kedves szavazópolgárok, őket a névjegyzékből azonosítod a személyazonosító okmány, lapcímkártya alapján, aláírják a névjegyzéket, ezt követően megkapják a tőletek a szavazólapot, a tollat és egy borítékot, amivel ő elvonul és leadja a voksát, majd elhelyezi azt az urnába. Este 7 órakor van az urnazárás. Urnazárás után kezdődik igazából a ti lényegi munkátok. Itt gyakorlatilag az urnákat kibontjátok, minden egyes szavazatot kibontatok, azokat szépen jelöltenként vagy pártonként, attól függ, melyik választásról van szó, szétválogatjátok és megszámoljátok. Ezeket minimum 2-szer számoljátok, valamint egyeztetitek a névjegyzéknek a tartalmával, hogy aki aláírta, nyilvánvalóan annyi szavazat kell, hogy benne legyen a legvégén az urnába. Ha ez egyezik, akkor minden rendben van. Ha nem, akkor erőjegyzőkönyvet kell felvegyetek. Ezt követően még néhány hitelesítés van, a szavazatokat visszacsomagoljátok a dobozba, lezárjátok, ellátjátok egy címkével, amire bélyegző kerül és aláírás kerül, majd elszállítják a szavazatokat a helyi választási bizottsághoz. Majd egy jó hosszú nap után, amikor már kellőképpen elfáradtatok, akkor mehettek csak haza pihenni. Ehhez szükséges, hogy a helyi választási iroda megadja a jelzést, hogy akkor mehettek. A következő nap azt megkapjátok pihenőnek. Hiába munkanap, az önkormányzat ki fogja fizetni a munkáltatótoknak azt a napi díjat, ami arra a napra a ti munkabéretek lenne, így hát lesz egy hosszú napotok, hogy pihenjetek utána. Szavazatszámlálónak mind a pártoknál is tudsz jelentkezni, az általad választott pártnál, civil szervezetnél vagy független jelöltnél. De ugyanezt megteheted a Számoljunk Együttnél is, velük meg tudod beszélni, hogy kiknek a nevében számolnál szavazatokat. A Számoljuk Együtt mozgalmat a országgyűlési választások előtt hoztuk létre 2018-ban. Célunk, hogy független szavazatszámlálók legyenek minden szavazókörben. Hozzátok jelentkeznek maguk az állampolgárok, felkészítitek őket, és igen, utána valamelyik párthoz delegáljátok, ami mondjuk az ő értékrendjének megfelel, és el tudja fogadni, hogy ennek a pártnak a színeiben legyen szavazatszámláló bizottság? Hát körülbelül így, igen. Tehát mi független civil szavazatszámlálókat toborzunk. Ezen kívül tudunk segíteni például most az önkormányzati választásokon, azoknak a jelölteknek és polgármester jelölteknek, tehát egyéni képviselő jelölteknek és polgármester jelölteknek, akiknek felkészítési problémái vannak, illetve szavazatszámlálóval állnak nem túl jól. Mi elsősorban arra próbáljuk a fókuszt tenni, hogy akár delegált, akár választott, akár elnök helyettes valaki a szavazatszámláló bizottságban, ugyanannyi joga van mindenkinek. Az ő joga az is, hogy minden olyan szabálytalanságot, amit észlel, azt szóvá tegyen, sőt, jegyzőkönyvet vetessen föl róla, illetve ne hagyja magát lesöpörni bárki által. A kívülálló lehet, hogy úgy képzeli el, hogy ehhez kell valami bátorság, vagy asszertivitás, vagy valami olyan képesség, hogyha én látok valami jogszerűtlenséget, vagy csak egy kérdést tennék fel, mert nem értem, hogy akkor most hogyan működik, akkor ahhoz legyen merszem feltenni, kellenek ilyen képességek ehhez? Hát bizony, ez nem árta van. Nem kell agresszívnek lenni semmiképpen, tehát azok a szavazatszámláló bizottságban, még ha nem is értünk velük egyet, azok nekünk munkatársaink.
Mi ott hivatalos személyek vagyunk, tehát meg nem fognak minket verni, ki nem fognak minket onnan tessékelni, tehát minden jogunk megvan, hogy részt vegyünk ebben a munkában, de nyilván, hogy észszerű keretek között mindenképpen kooperálunk, mindenképpen együttműködünk, hiszen a közös célunk az, hogy ez a választás tiszta legyen. Nem az a célunk, hogy valaki nyerjen, nem az a célunk, hogy valakit bedöngöljünk a betonba, az a célunk, hogy tiszta legyen a választás. Oké, aznap talán kicsit korán kell kelni, de hosszú távon csak ez a fajta civil kontroll, ami segíthet kikényszeríteni, hogy a politika úgy általában is tisztességes keretek között folyjon. És talán ezért nem olyan nagy ár az a hajnali ébresztő. Ha első körben nem érzed késznek magad arra, hogy jelentkezz a szavazatszámláló bizottságba, semmi gond. Van más módja is annak, hogy civilként bekapcsolódj a helyi politikába. Tarts velünk legközelebb is, hogy megtudd, mit tehetsz te a tisztább kampányokért.